Kedves nagymama, hát újra egy szék üresen maradt mellettem. Bárcsak még megsimogathatnám a fejedet. Bárcsak még kedves lehetnék veled. Bárcsak még felhívhatnálak telefonon, amit már nem tehetek meg. Nagyon hálás szívvel emlékezem rád, és nagyon remélem, hogy nagypapával odafönt már találkoztatok, és szép pillanatokat éltek át ezen a földi létem túl is. Nagyon sok mindenért hálás vagyok neked, amit nem mondhattam el személyesen, vagy legalábbis nem kerítettem rá alkalmat, hogy elmondjam neked. Nagyon köszönöm azokat a délutánokat, amikor megmentettél nagypapától, ugyanis nagypapa feltétlenül azt akart, hogy ezt a kiszedett tányérlevest tegyem meg, és déltől fél ötig, amíg te hazaértél a gyárból, ott ültem a konyhába, és néztem a hideg, kidermet levest. Nagypapa nem engedett fölállni. És akkor te hazajöttél, kedvesen megsimogattad nagypapa fejét, és azt mondtad, hogy ennyi elég volt neki, most már hagyjuk. Ez az egyik legkedvesebb élményem veled kapcsolatban, bármilyen viccesen hangzik is. Nagyon hálás vagyok azokért a percekért, amikor bármit kérhettem tőled. Néztem a tévét, és egyszerűen csak lusta voltam fölállni, de te mégis fölálltál, kimentél a konyhába, és csináltál nekem egy szendvicset, megmelegítetted nekem a vacsorát, és ez, ha akkor nem is eléggé, de most igen hálás szívvel tölt el veled kapcsolatban. Mert ma már átérzem, hogy én nem feltétlenül tudnám ugyanezzel a lelkesedéssel kiszolgálni a jelenleg nem létező unokáimat. Nagyon szívesen emlékszem még azokra az utakra, amikor együtt mentünk nagypapa, te meg én a Trabanttal. Kergettük a nyulakat össze-vissza árkon, bokron. Te nagyokat csikongattál és mondtad, hogy ne, hagyjuk. Nagypapa meg mindig mondta, de hát ez lesz a vacsora. Aztán ugye emlékszem arra a pillanatra is, amikor azokat a szerencsétlen birkákat elütöttük. Hát abból nem lett vacsora, természetszerűleg. Én kicsi voltam, nagyon féltem, szerintem sírtam is, de te olyan kedvesen megvigasztaltál, hogy azóta se egy rémálom élményként emlékszem erre, hanem hogy milyen jó buli volt, hogy elütöttük a birkákat. Úgyhogy nagyon szeretlek, és Isten veled.